Köszöntök mindenkit életem első YouTube videójában, és hogyha ez a szalag még nem lenne eléggé árulkodó, akkor elárulom, hogy ma van a szülinapom, és arra gondoltam, hogy ezt levlogolom nektek, úgyhogy tartsatok velem! Pestre, úgyhogy a pizsimből gyorsan felöltözök valami rendes ruhába. Még nem az a ruha lesz rajtam, ami majd az étteremben, mert még megyünk előtte egy-két helyre, viszont valami kis csinibe akarok öltözni. Na szóval a mai napi szettem az ez a kis felső lesz, ilyen átlátszós, de szerintem amúgy kis cuki, meg elegáns, és a kedvenc Stradivarius-os nadrágom lesz hozzá, plusz erre gondoltam, mindjárt felpróbálom, hogy ez így mennyire is passzol hozzá, de amúgy szerintem jó lesz. Így néz ki a szettem felvéve, és ilyen a kis cipővel. Szerintem amúgy passzol hozzá. Még kiválogattam egy-két ilyen extrább ékszert a ruhámhoz, szerintem amúgy ezekkel nagyon jó lesz. Na itt ülünk már a kocsiban, és vettünk ilyen gigantikus rántott húsos szendvicseket, úgyhogy most ezt fogjuk enni. Na felértünk közben Pestre, megettük az előbb a szendvicseket, és ez most nagyon furcsán hangzik, de legelőször a terrorházába fogunk menni. Azért megyünk egyébként oda is, hogy ne csak enni és vásárolni jöjjünk fel. Amúgy nagyon durván szárazak voltak a szendvicsek, amilyen jól néztek ki, annyira ehetetlenül szárazak voltak. Mindegy, éppen azon gondolkodok amúgy, hogy fogok ebből átöltözni abba a ruhámba, amiben majd megyünk az étterembe. Meg hol fogom egy kicsit így a sminkemet megigazítani, meg ilyenek. Ez amúgy egy nagyon jó kérdés. Na már sétálunk éppen, és amúgy itt van tesóm mellettem. Az öcske sajnos nem tudott jönni, mivel még nincs annyira jól a lába, és nem tudna annyit velünk sétálni, úgyhogy csak négyen jöttünk így a családdal. Na ide értünk, csak kb. 5 perc állunk a liftbe, mert nem tudunk felmenni a 3. emeletre, de itt vagyunk, ez a lényeg. Videózni annyira nem lehet, azt mondták, plusz képeket csinálni, úgyhogy ezt majd meglátjuk, hogy mennyit sikerül, de az a lényeg, hogy itt vagyunk. Na végeztünk, viszont nem sikerült semmit sem videóznom, meg annyira nem is akartam, mivel féltem, hogy kiküldenek, de egyébként érdekes volt. Igazából szerintem ez egy olyan hely, ahol mindenkinek legalább egyszer életében el kell jönnie, és így most került erre sor, úgyhogy az előbb átöltöztem a kocsiban, ez a fehér ruha lett, amit egyébként a legtöbben megszavaztatok, és most van 2:10, és úton vagyunk az étterem felé. Na ide értünk közben az étterembe, itt vagyunk anyával, és itt az a különlegesség, hogy ilyen svéd asztalos, és igazából azt választasz, amit csak szeretnél. Például itt vannak ilyen sushik, meg egyébként minden, ami közül válogathatsz, úgyhogy nagyon izgatott vagyok, és amúgy még fogalmam sincs, hogy mit szeretnék enni, de minden nagyon jól néz ki. Vannak itt még ilyen sütik is, és amúgy őszinte leszek, nekem ezeken akadt meg legelőször, szóval tehát ezek mennyire jól néznek már. Meg is érkeztem az első adag kis kajámmal, én nagyon keveseket próbálok enni, én mindennek tudok kóstolni, ugye. Kértem sima rántott hús, ilyen krumplifánk, azt hiszem, ez tzatziki, meg ilyen fűszeres krumpli plusz lazac. Eszek egy kis ilyen gyümölcsleves, nagyon-nagyon jól néz ki, és van benne eper, a kedvencem, úgyhogy most azt fogom megkóstolni szerintem. Szerintem nagyon finom lesz, igen. Itt van a kis levesem. Eddig rántott főleg. Remélem, hogy nagyon hideg lesz, mert... Ezt egybe kell bekapni. Isten. Nagyon finom. Annyira rakott itt a limonit, hogy muszáj voltam egy ilyen felvétellel megtanulni. Tesómnak mennyire jól néz ki a sztékje. Azt én is meg akartam kóstolni, és így lehet, hogy mindjárt elmegyek. Csak ezt külön kell így kérni, hogy ugye készítsék el neked. Kb. 8 perc, de mindjárt megyek és kérek egy magam is. Annyi innivalót kihoztak most nekünk egyszerre, hogy ez szerintem holnap utára sem fog elfogyni, de limonádé. Valami gyümölcslé, gyömbér, kóla, víz, minden. Tehát, hogy mindenből kaptunk egy kancsóval. Na itt vagyunk testvéremmel. Hozunk sütit. Nagyon tele vagyunk már mind a ketten, viszont ezek annyira jól néznek, hogy muszáj vagyunk megkóstolni. Én már ilyet ettem, és ez nagyon finom.
de még fogunk vinni szerintem mást is. Aztán még sítit. Ez, amit legelőször kóstoltam, és nekem nagyon a desszert, aztán belőle még 2 szeletet, biztos, ami biztos. Szóval amivel lenyomom majd az egészet, a végén a fő desszert, ez egy húsleves lesz. Ennyi, kell csinálni. Sétálunk az autóhoz. Pont jó időben most amúgy megint már jó levegőzni, mert nagyon sokat ettünk. Mindjárt ott leszünk a plázában, és már nagyon várom, hogy odaérjünk. Ide értünk, megyünk legelőször a Primarkba, úgyhogy nem tudom, hogy nem veszek-e majd valamit, de bemegyek anyáikkal, mert ők még nem voltak. Amúgy nagyon furcsa érzés az első ilyen vlogomat ilyen publikus helyen elkészíteni, kicsit fura még így random emberek előtt beszélni és videózni, de nem baj. Külön váltam anyáiktól, és bejöttem a Douglasba. Most itt nézelődök, 1-2 sminktermékemből kifogytam nemrég, úgyhogy ezeket megnézem, hogy találok-e rá valami jó alternatívát, amivel helyettesítettem a sminkeimet. Na, végeztünk. 7:30 és most fogunk még csak indulni haza. Úgyhogy, és utána találkozom végre az Egykössel, amit már nagyon-nagyon várok, úgyhogy igen. Na, itt vagyunk az Egykössel, és majáik már elmentek. Itt van még minden is a háttérben, úgyhogy én nagyon meglepődtem amúgy. Érkezem majd mindenképpen egy haullal, és megint megyünk el egyébként itthonról, átöltöztem kicsit melegebbe, hogy ne fagyjak meg egy újatlanba. Úgyhogy hamarosan indulunk, én értünk apa. Elmondod az embereknek, hogy hova megyünk? Családi iszogatásra. Igen. Viszont mennünk kell, mivel apa tényleg mindjárt itt van értünk, úgyhogy